Augusztus 10-én hivatalosan is átadták a bagi körforgalmat a 3-as számú főút és a 3105-ös jelőút találkozásánál. A hivatalos átadó ünnepségen többek között részt vett Tasó László, a Nemzeti Fejlesztési Minisztérium közlekedéspolitikáért felelős államtitkára, Vécsey László, a térség országgyűlési képviselője, Loppárd Dániel, a Nemzeti Infrastruktúra Fejlesztő Zrt. Kommunikációs igazgatója, Tóth Gábor Bag korábbi polgármestere és Jamrik László Bag jelenlegi polgármestere, valamint Tantó Csaba Domony polgármestere. Tasó László ünnepi beszédében kiemelte a körforgalom megépítésének fontosságát. Legalább 40 000 ember örül annak Bag, Szada és Gödöllő térségében, akik nap mint nap ebbe a körforgalomba érkezve rossz érzésekkel közeledtek, hiszen olvashattuk a statisztikából, hogy nagyon sokan sérültek meg. Sajnos az elmúlt években több halálos kimenetű baleset is volt, és nem volt jó érzés azokra a helyekre közeledni egyébként sem, meg nem most sem az Magyarországon, ahol fejfák vagy koszorúk jelzik, a tragédiák történtek. Egyébként sem jó arra a helyre járni és menni, amely egyébként láthatóan veszélyes. Rossz érzések fognak el bennünket, amikor a kormány mögött vagyunk, vagy éppen motoron ülve, vagy bármilyen más eszközzel közlekedünk rajta. Ezért látta fontosnak a magyar kormány, hogy a programjai keretében a közlekedés biztonságra hangsúlyt fektessen, olyan mértékben, amiről nyugodtan mondhatjuk, hogy még Európában is páratlan. A körforgalom építése során 1200 köbméter aszfaltot, 1000 négyzetméter térburkolatot, 900 méter szalagkorlátot és 700 négyzetméter CKT burkolati réteget használtak fel, valamint 3 buszöblöt, 2 gyalogátkelőhelyet és folyóárkokat alakítottak ki. A körforgalmat közvilágítással látták el, a buszmegállókig pedig járda vezet, melyet a későbbiekben Bag önkormányzatának kell meghosszabbítania a falu határáig. Vécsey László a beruházás hosszan elnyúló hánytatott több mint egy évtizedes történetéről számolt be, amelynek az augusztus 10-i ünnepélyes átadó lett a szerencsés végpontja. Bizony ebben a csomópontban minden évben több nagyon súlyos, nagyon komoly baleset, sajnos több halálos baleset is történt. Meghallgatásra találtunk, és 2013-ban prioritási listára került a beruházás, majd 2014-ben a kormány a forrást is biztosította hozzá, megkezdődhetett a tervek aktualizálása, megkezdődhetett újra az engedélyeztetés, és szinte napra pontosan 5 hónappal ezelőtt, március 9-én álltunk itt az akkor még csak a képzeletünkben létező csomópont túloldalán. Többen azt gondolom, hogy hitetlenkedtek, hogy ez valóban elkészülhet-e majd itt. És 5 hónap és 1 nap alatt lám milyen csoda történt itt. Ezt az alkalmat ragadnám meg egyébként, hogy a NIF-nek, mint beruházónak, tervek gazdájának és a kivitelezőknek is gratuláljak, akiket Jártonban, Keltemben néhány munkafázisban azért meglátogattam, és el kell mondjam egy kicsit szakmabeliként is, hogy nagyon jó minőségi munkát végeztek, a végeredmény magáért beszél. Államtitkár úr már elmondta, hogy mi minden készült itt, milyen beruházások, milyen műtárgyak, amelyek mind-mind azt célozzák, hogy az itt közlekedők akár gyalogosan, akár kerékpárral, akár gépkocsival jönnek, biztonságban érezhessék magukat. Köszönöm szépen én is mindenkinek, hogy megtisztelte jelenlétével ezt az átadást, és szeretném én is államtitkár úrhoz hasonlóan bejelenteni a sajtóképviselői előtt, akik majd tudósítják, a galgamentieket és mindenkit, akit érint, hogy a Galga völgye, a Galgamente megújult szép kapuja a mai naptól kezdve hivatalosan is él, amit a szalagátvágással fogunk majd kiemelni. Köszönöm szépen a figyelmüket! A szalagot Tasó László, Vécsey László és Loppárd Dániel, valamint a környező települések polgármesterei vágták át. A beruházás hazai költségvetésből 365.031.422 forintból valósult meg, melynek köszönhetően a magyarországi főúthálózat egyik fokozottan balesetveszélyes kereszteződése szűnt meg, egyben a galgamentiek rég igénye valósult meg.